Hát van néhány játékos, aki köztudottan nagy jótékonykodó hírében áll, elég csak Jugoszlandot megemlíteni, de tudom azt, hogy a saját országában is Danko Lazovic, illetve Magyarországon is tett már ez irányú lépéseket. Szerintem a futballban, a futballisták között ennek nagyon jó a, ennek a jótékonysági akciónak nagyon jó a híre, és szerintem a futballistákról is el lehet ezt mondani. A másik oldalról nagyon fontos, hogy a futballban dolgozók, a futballisták, akik az átlagnál adott esetben jobban keresnek, tudjanak ilyen jótékonysági eseményeken, jótékonysági akciók keretében részt venni, illetve segíteni az arra rászorulóknak. Tényleg ezt akkor, amikor kislányom született, akkor éreztem ennek át igazán a fontosságát. Én egy gyerekkórházzal kezdtem korábban a jótékonykodást, de mondom, amikor tehetem, azért éves szinten mindig egy összeget is fordítok, hogy általában ilyen tárgyak révén próbálok segíteni rászorulóknak. Bízom benne, hogy ez nekik nagyon nagy örömet szerez, mert én tudom, hogy nekem ez mit jelent. Engem ez mennyire feltölt, mikor látom azt az őszinte örömet az embereken, amikor mondjuk egy ilyen pillanatban találkozom velük, vagy hogy példa van, hogy itt egymás között focizzunk, mert azért ez egy első alkalmas történet. Kimondom, ezt szerintem a jövőben sem fog változni, amíg ezt tehetem, mindenképpen azok leszek, hogy ha tudok, akkor segítsen. Pontos álmatok az ugye az volt, hogy ellátogassunk a meccsre. És megnézzük a meccset. Mi azért csempésztünk egy kis meglepetést ebbe a dologba, és felmehettek a pályára is. A játékosokkal. Na, mit szóltok hozzá? Köszönjük. Gyertek akkor velem, jó? Hogy tetszik eddig a mérkőzés? Nagyon jó. Eddig minden jól megy, ugye? Igen. Hát igen. Bár az elején kicsit rosszul kezdődött, de aztán minden is így áll. Jó közhelyen léve minden kezdett nehéz, de úgy látszik, hogy a fiúk felkapták magukat és összeszedték magukat és behozták. Hát kettő. Hát most kétből is elég. Így van. Szerinted ezt tudjuk tartani a végmeccs végéig? Szerintem igen. Voltatok már ilyen nagyszabású foci meccsen? De ennek a hangulata azért kicsit más, nem? Ennek a legnagyobb prioritása. Hát én csak úgy voltam, hogy én játszottam a pályán. Ó, hát az sem. Tényleg? Nem kis dolog. Akkor te már hazainak számítasz, ugye? Ő válogatott játékos. Igen, ezt már mondtad. Nagyon büszke lehet. Igazán izgalmas 90 percet szurkolhattunk végig Attilával és Tamással, akik nem csak végignézhették a mai mérkőzést, de a játékosokkal együtt pályára is léphettek. Köszönjük a videót, mondok a meghívást. Találkozzunk egy következő államban.